Sziasztok! Lássuk, mi várható a következő 2 napban, a következő 48 órában. Ismét 2 csoportból lehet választani, az egyik a citrin csoport, a másik az ametisz csoport, és kezdjük is. Először a citrint választók kártyájával, megnézzük, hogy számukra mit mutatnak a lapok. Akik a citrint választották, nekik mi történhet, mi érkezhet a következő 48 órában. Lássuk, mi érkezhet a citrint választók számára. Mi érkezhet a citrint választók számára a következő 2 napban. Egy elég nagy átalakulás, egy elég nagy változás várható, mégpedig azt hiszem, hogy a remények tekintetében. Lehetséges, hogy eddig valami olyanban reménykedtetek, ami elég felszínes volt. Eléggé csak a testi vágyakra vonatkozott, és én most úgy érzem, hogy ez egy mélyebb vágyakká, mélyebb reményekké alakul át, viszont ezek a mélyebb remények, ezek az átalakult remények, ezeknek a megvalósulása azért jócskán kitolódik. Egy hosszabb távra tolódik ki. De megkérdezzük itt, mert hogy ráadásul itt van még valamilyen ellenség is, aki ezeket a reményeket nem szeretné, hogy te neked megvalósuljon, és ő akcióba lép, és lehet, hogy ennek az akcióba lépésnek a hatására változik meg benned ez a korábbi felszínes vágyakozás, felszínes örvendezés, valami mélyebb tartalommá. Lássuk akkor, mit jelent itt a halál. Mit mutat a halál itt? A halál. Igen. Valami értékesebbé, ahogy mondtam, valami értékesebbé alakul át ez a jelenlegi vagy az eddigi vágyakozásod. Olyan dolog, vagy olyan energiák történhetnek, vagy olyan dolgot hallhatsz, ami alapján a gondolkodásod, az érzésvilágod alakul át, és egyfajta olyan érzés alakulhat ki benned, hogy te többet érdemelsz csak, mint a vágyak, a felszínes ünneplések, és te eléggé ajándéknak érzed magad ahhoz, hogy te valakinek a mélyebb érzéseit is megmozgasd. Tehát, hogy elég értékes vagy ahhoz, hogy te neked egy szerelmes férfi legyen, aki téged úgy akar, testestől, lelkestől, a Bridget Jones után szabadon, úgy, ahogy vagy. Tehát akinek pont úgy vagy jó, ahogy vagy, és kell lesz is neki eléggé, ahogy vagy. Lássuk ezt az ellenséget, hogy mit jelent itt az ellenség. Ki ő, mi ő, mit tudhatunk meg? Az ellenség, igen, értem. Azt jelenti itt az ellenség, ez a belsőtökben, a ti belsőtökben meglévő ellentmondás, az, amit le kell győznötök, vagy átalakul, mert az a régóta kitartóan meglévő félelem,
az a félelem, hogy egyedül maradtok, és a szerelem terén nem lesz párotok, ha őt elengeditek. És ez a félelemnek az átalakítása, erre kaptok lehetőséget a következő 48 órában, illetve lehet, hogy ilyen energiák érkeznek felétek, vagy hallotok valamit, tehát ez ami valamilyen ösztökélést ad arra, hogy megváltoztassátok ezt az eddigi meglévő félelmet magatokban, hogy ti, ha elengeditek ezt a felszínes kapcsolódást, akkor már nem lesztek többet szerelmesek, vagy nem kaptok olyan párt, társat, akit valóban szerethetnétek, és itt erre mondja a halálnál ki a ajándék és szerelmes férfi lapja, hogy de, változtassátok meg bátran ezt a gondolatotokat, mert ha ezt meg tudjátok változtatni, akkor meg is érkezik. És akkor nem csak ilyen felszínesen jön, hanem ő már valóban ő lesz a nagy ő. És én határozottan érzem, hogy ezek most erre utalnak, hogy erre jön meg a lehetőség. Megkérdezem, hogy megtudhatunk-e arról, hogy hogyan jön meg a lehetőség. A vágy lapjára kérek, hogyan jön meg a lehetőség arra, hogy a vágy lapjára téve, hogy ezt felismerjétek, vagy ezen változtassatok. Milyen módon érkezik meg ez a lehetőség az életetekbe? Milyen módon jöhet ez meg? Milyen módon jöhet ez meg, ez a lehetőség? Milyen módon érkezhet? Úgy, hogy azt mutatják a lapok, hogy jelenleg elég nagy szomorúságban, eléggé magatokba vagytok zuhanva, és történik valami váratlan esemény. És ez az esemény, ez tényleg váratlanul következik be. Lehetséges, hogy néhányatoknak munkával kapcsolatosan, vagy egy új munkahellyel, egy új helyzettel, amire nem voltatok, vagy hát nem is gondoltatok előtte, hogy ennek bármilyen ilyen jellegű következménye lesz, de minden esetre valami abszolút nem az érzelmekkel kapcsolatos területen valami olyan dolog történik, ami elgondolkodtat benneteket, ami valahogy olyan mélyen fog érinteni, ez a hirtelen változás, annyira újszerű lesz a számotokra, hogy föladjátok ezt a régóta meglévő félelmeteket, hogy ti magányosan kell, hogy éljetek. Mert nem kell magányosan élni, mert ez csak a ti döntésetek. De ha ti úgy döntötök, hogy ti többet értek, mint amit eddig megtapasztaltatok, mert ti megérdemlitek a bőséget, akkor következik be ez a nagy átalakulás, amit az elején a halál és a remény lapja mutat. És most az jutott eszembe, hogy biztos, hogy sokszor hallottátok már, és ezért mondom el most én is újra, valószínűleg ennek fontos szerepe van, hogy ha belegondoltak, hogy korábban a családi mintákban sokszor elhangzott az, hogy nem engedhetjük meg magunknak, mert nekünk csak ennyi van, ennyi jut, vagy akármi más miatt nem engedhetjük meg magunknak ezt, azt, amazt anyagilag, vagy azt, hogy szeressenek, vagy hogy, tehát bármilyen olyan dolog, ami úgy kezdődik, hogy nem engedhetjük meg magunknak, vagy bennünket csak ennyire szeretnek, vagy mi nem vagyunk szerethetők, vagy ezt mondták neked például gyerekként valaki a rokonságból, hogy te úgy tudsz viselkedni, hogy téged ezért nem lehet szeretni, és akkor ezek a nagyon mélyen berögzültek, ezt hívják a belső gyermek
problémának egyébként, és ezek olyan nagyon mélyen beléd rögzültek, hogy emiatt te úgy érzed, hogy te nem is érdemelsz jobbat, csak ennyit. És ezért félsz, hogy ezt a csak ennyit is elveszíted, hogyha például ettől mondjuk többet akarnál, mint amit eddig kaptál. És valami ezzel kapcsolatosan érkezhet egy ilyen váratlan felismerés, váratlan szembesülés, hogy de igenis, te nem követtél el semmi rosszat, és te megérdemled, hogy te megkapd azt a szerelmet, amire te mindig is vágytál. És ha elengeded ezt a semmis dolgokat, ezeket az embereket, akik eddig az életedbe bejöttek, akkor meg fog érkezni az a nagy ő, akire vágysz. Csak ebben tényleg úgy kell hinni, hogy ne legyenek kétségeid, hogy meg fog jönni. És tulajdonképpen ennek a hitednek az erősségétől függ az, hogy mikor érkezik meg. Én így tapasztaltam, hogy nagyon sok esetben, ha marad benned kétség, és időnként feljön, akkor azzal gyengíted, illetve kitolod ennek a megvalósulásának az idejét. Ha viszont kétséged sincs afelől, hogy te megérdemled azt a szeretett férfit, akire te mindig is vágytál, akkor meg fog érkezni. De azt azért még itt hozzáteszem, hogy akire te mindig is vágytál, nem biztos, hogy pont az a személy fog megérkezni, mert mondjuk az égiek jobban tudják, hogy ki az, akire te mindig is vágysz. Köszönöm, ha itt vagy, megnézed. Köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, minden jót kívánok nektek, sziasztok! Jó, akkor lássuk azokat, akik a másik csoportot választották, sziasztok! Ametist csoportot választók, megnézzük, hogy nektek mit mutatnak a lapok a következő 48 órában. Mire lehet számítani a következő 48 órában? Mire lehet számítani így a következő 48 órában nektek? Úgy tűnik, otthon, a családban elég sok teher van. És azt mutatják a lapok, hogy ezzel kapcsolatosan érkezik valamilyen igazságszolgáltatás. Tehát lehet, hogy ti már egy ideje vártok arra, hogy kiderüljön, hogy ti mennyi mindent raktok bele a közös munkába. Úgy érzitek, hogy sokkal több energiát tesztek bele, mint mondjuk a család többi tagja, de sosem mertetek kiállni és azt mondani, hogy én többet tettem bele, mint amit ti. Sosem mertétek ezt így kijelenteni, hogy én is várnék érte valamit. Ez a határhúzás lenne, hogyha ezt így megmernétek mondani, hogy várok cserébe valamit. Nem, megvan ez a tulajdonságunk, hogy inkább szenvedünk, mint hogy így kimerjünk állni. És most valahogy ilyesmit mutatnak nekem a lapok, hogy ezen a téren lesz lehetőség a határhúzásra. Az igazságszolgáltatás lapjával lehetséges, hogy nekünk lesz lehetőség, de az is lehetséges, hogy valami égi igazságszolgáltatás következik be. De most még kérek információt arra, hogy mik ezek a botok 10-es. Mi ez a botok 10-es itt? Mik ezek a terhek? Mik ezek a terhek itt? Ezek a terhek itt mit jelentenek? Igen. Az együttműködés, ami nem ment teljesen akadálytalanul, ahol gyakran fordult elő olyan, hogy
hazugságok, meg hátatfordítások, meg magadra hagyások történtek, amit mondtam például a családban, azoknak a változására megváltoztatására adódik lehetőség, és győzelemre vitelére. Tehát itt, amit mondtam, hogy az igazságszolgáltatással olyan helyzet adódhat, amit ha képes vagy felhasználni, megvan hozzá a bátorságot, vagy fölemeld a hangod, vagy fölemeld a szavad, és kimerd mondani azt, ami számodra sértő és bántó, akkor az győzelmet, sikert eredményezhet. De megkérdezem, hogy mit jelent itt az érmék 8-asa? Az érmék 8-asa, az mit jelent itt? Bizony. Hát igen. Szóval ez azt jelenti, hogy egyes esetekben ti ragaszkodtok ehhez az áldozatszerephez. Ragaszkodtok ahhoz, hogy ti ragaszkodtok a szegénységetekhez. És a lehetőség a botok királyával érkezne el. A botok királya az jelen esetben nem biztos, hogy egy személyt jelöl, de néhány esetben igen, azt is jelölhet, hogy lesz egy valaki, aki képes lesz átadni nektek az ő lendületét, az ő szenvedélyét, képes lesz arra, hogy bennetek fellobbantsa azt a belső erőt, ami ahhoz szükséges, hogy ezt a határt meghúzzátok, hogy kijelentsétek, hogy ez most túlment, ez túl sok, ezt már nem akarom. És megnézzük az igazságszolgáltatásra, rákérdezünk, hogy milyen módon fog ez megtörténni, milyen módon érkezhet ez az igazságszolgáltatás. Milyen módon érkezhet? Igen. Egy olyan fajta függőség, túlzott ragaszkodás van bennetek, amit mondtam az elején is, hogy meg az előbb is az érmék 4-esével, hogy ragaszkodtok ahhoz, hogy sokan közületek úgy érzi, hogy sajnáltassa magát. Mert ő azt hiszi, hogy ha sajnálnak, akkor figyelnek ránk. Ezt Eric Berne írta ugye az emberi játszmákat, és ő határozta meg ezeket a különböző szituációkat, amikor azt mondja, hogy az emberek arra vágynak, hogy figyeljenek rá, és az is figyelem, hogyha negatívan figyelnek. Tehát ez a sajnálat, ez annak a fajtája, amikor mindegy, hogy milyen módon, csak figyeljenek rám. Mindegy, hogy ezzel mondjuk igazából megsértenek engem, csak figyeljenek rám. Tehát, hogy így is kapok egy impulzust, és ez például az emberi játszmáknak a döntő többségében jelen van, hogy amikor szándékosan szólunk be a másiknak, és tudjuk, hogy vita lesz belőle, de akkor is beszólunk a másiknak, mert legalább figyel rám. És ezek az impulzusok azok, amikre lehetőség adódik most így a következő 1-2 napban, hogy ezt így átgondold, és a magad életében megkeresd, hogy hol van az az impulzus, hol van az a helyzet, amikor én így viselkedek. És ezen lehet változtatni. Ezt mutatják, hogy ez lesz támogatva ebben a 48 órában. Köszönöm szépen, hogyha itt voltál, meghallgattad, megnézed, lájkolsz, feliratkozol, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!